Menjenek innen? Menjenek ki? Meg fogsz döbbenni. Mi a? Hé! Na, hé! Fülé! Megdög lesz. Mi a? Nem szégyenlítek magatok. Nem! Ide bejöttök. Fejem lesz, nem tudom most már. Kirinni Márti, abban itt falasz, mindjárt. Na, menjenek ki! Na, hé! Gyerekek! Na jó. Csinálgatja. Engedd el! Engedd el! Engedd el! Nem mész! Ezt nem. Meg foglak ölni. Nem szégyeled magad! Nem! Bejössz ide, azok után, amiket csináltatok! Nem oldod meg, hogy itt ordibálsz, beszélj. Fejálló fel, nem megoldák! Azok után bemertek jönni. Be! Amiket megcsináltatok. Te el akartátok rabolni a kislány. Te gyökér! Ki a gyökér? Ki te tekerem, nem akarod. Te! Jaj, most